Kishegyes község területén, ahol nagyon sokan segítettek azokon, akik a hó fogságába ragadtak. Vendégem itt a közügyekben Mohácsi Zoltán, Kishegyes község VMS-es alpolgármestere. Szép jó estét kívánok! Kipihente magát? Jó estét kívánok a kedves nézőknek! Majd kipihenjük magunkat, hogyha befejeződik a munka. Most hogy utazott Szabadkára? Zökkenőmentesen, akadálymentesen, azt jelenti, hogy a legnagyobb részen akadálytalanul lehet közlekedni Kishegyes és Szabadka között a regionális úgynevezett régiúton. Ez minthogyha nem ugyanaz a helyzet lenne most, ami 2 nappal ezelőtt volt, hiszen szombaton egyáltalán nem lehetett közlekedni. A mi riporterünk is megindult, hogy meg tudjuk mutatni a nézőknek, mi a helyzet. Nem sikerült, mert hogy nem helikopterrel mentünk, mint egyeseknek volt szerencséje itt Szerbiában, illetve Vajdaságban közlekedni. Mi történt Bács-Feketehegynél? Bács-Feketehegynél péntek éjszaka kezdődött meg a mentés, úgyhogy mondhatom, hogy időben kezdtük menteni az autóúton ragadta autósokat még péntek éjszaka, és ez egészen szombat reggelig tartott, és nekünk sikerült a Bács-Feketehegyhez tartozó autó útszakaszról az összes autóstól együtt kimenteni, egész éjszaka mentettünk. Ellenkező információk láttak napvilágot arra vonatkozóan, hogy hányan ragadtak önöknél a hó fogságában. 200 autó, 1000 személy, ön, aki látta az eseményeket, hány emberről, hány autóról tud beszámolni? Kishegyes községi szakaszról 300 embert menekítettünk be Bács-Feketehegyre, péntek éjszakától szombat reggelig. Úgyhogy ezek a pontos adatok, mert én az elejétől kezdve a végéig ott voltam a helyszínen a kollégákkal, és ezek a legmegbízhatóbb információk. Kik ők? Honnan utaztak? Hová igyekeztek? A Bács-Feketehegyről Szabadka felé vezető autóúton észak felé ment mindenki. Voltak itt bolgároktól kezdve, magyarországiak, voltak még koszovóiak is, németek, Ausztriába mentek, osztrákok, külföldiek. Beszélhetünk. És ők mit mondtak, miért indultak útnak? Nem kaptak információt, vagy nem számítottak ennyire rossz helyzetre? Tudtak-e kommunikálni? Talán nem kaptak elég információt, de gyakorlatilag senki lehet, hogy nem is láthatta előre, hogy ekkora az orkán erejű szél, ekkora fennakadásokat fog okozni. Úgyhogy nem dobnám senkihez hozzá a felelősséget, úgyhogy. Mekkora hótorlaszok alakultak ki? Akár 4 méteres hótorlaszokról is lehetett beszélni, úgyhogy teljesen normális, hogy esetleg megzavarta az egyes szerveket. Tudták-e takarítani a havat a körülményekhez képest? Kishegyes község területén végig tiszták voltak az utak. Tehát belül lehetett közlekedni? Minden település között, a településeken belül is, és a településen kívül a regionális utakat is egészen a mi határuktól kijebb tisztítottuk, úgyhogy gyakorlatilag Kishegyes község területén mondhatni, hogy kisebb fönnakadások voltak, szélső utcákban voltak problémák, de ahogy győztük, úgy csináltuk, úgyhogy járhatóak voltak az utak. És az autóúton? Az autóút az egy más probléma, azt nem nekünk kellett volna különben se takarítani, csak ott akkora volt a baj, és olyan információkat kaptunk akkor péntek éjszaka, hogy minden erőnket kicsoportosítottuk oda az autóútra, és kimentünk a sofőrökkel, az önkéntesekkel, és azt gondoltuk, hogy ott tényleg emberéletet kell menteni, úgyhogy minden erőnket oda összpontosítottuk aznap éjjel, és egészen reggelig. Hány órát töltöttek az utasok az autóban átlagosan? A Bács-Feketehegyi szakaszon, ezen a Kishegyes önkormányzatának a szakaszon, ezen nem sok órát töltöttek az autóban, mert mi időbe érkeztünk. És ez abból is látszik, hogy mink arról a szakaszról autóstól együtt mentettük ki az embereket. Azt jelenti, hogy 5-ösével, 10-esével bontottuk ki az autókat, és 5-ösével, 10-esével vezettük be őket vissza Bács-Feketehegyre. Ott dolgoztak a gépeink, mink mentünk lapátokkal, és akkor
és akkor így történt ez aznap éjjel. Hányan vettek részt a mentésben, és szeretném, ha arra is választ adna, hogy mi indította meg önöket erre az akcióra, mert nagyon sok negatív példát is láttunk a hétvégén, és hát visszamenőleg évekre. Persze nem a Bács-Feketehegyi történet az egyetlen pozitív példa ezen a hétvégén, de azért kiemelkedően jól teljesítettek. Itt szeretném megragadni az alkalmat, hogy Kishegyes község önkormányzata nevében is, hogyha mondhatom a saját nevembe is, köszönetet szeretnék mondani a Kishegyesi válságstábnak, a Kishegyes községi válságstábnak, a közvállalatnak, a helyi közösségeknek, a kiskommunálnak, az ekokommunálnak, a Vöröskeresztnek, az önkénteseknek, a civil szervezeteknek, az iskoláknak, mert ez a közös munka tette azt lehetővé, hogy ilyen zökkenőmentesen és talán eredményesen, hogyha mondhatom így, átéljük ezt a vészhelyzetet. Hányan voltak? Meglepődnének, hogyha megmondanánk, hogy milyen kevesen dolgoztunk kint a terepen aznap éjjel. Hadd lepődjünk meg. 8-10-en voltunk kint, a két sofőr. Külön szeretném kiemelni a sofőröknek az áldozatos munkáját és a gépkezelőknek az áldozatos munkáját, akik 25-30 óra hosszát ültek alvás és pihenés nélkül a gépekben. Ugyanígy az önkéntesek, akik főzték a teát, főzték a kávét, készítették a szendvicseket a már megmenekített embereknek. Voltak itt olyan emberek is, akik az autóikban szerettek volna Bács-Feketehegyi területén éjszakázni, már féltették az autóikat, vagy csak egyszerűen úgy tartották kényelmesebbnek, nekik meleg pokrócot, meleg takarót, teát és állandó orvosi felügyeletet biztosítottunk egész éjszaka, egész szombaton és egész vasárnapig, mert szombaton úgy gondoltuk, hogy ne induljanak útnak, még nem biztosak az útviszonyok egészen a határig. És most már mindenki elhagyta a község területét? Igen, vasárnap elhagyta mindenki a község területét, mikor sikerült a topolyaiakkal összeérni Topolya és Kishegyes között a regionális úton, és alternatív megoldásként így elhagyhatta mindenki Szabadka felé Kishegyes község területét biztonságban. Amikor a Pannon RTV híradása is már arról szóltak, hogy a Bács-Feketehegyiek, illetve a község területén lakók folyamatosan segítenek az ott ragadtaknak, azt követően érkezett az információ, önökhöz pedig Alexander Vučić kormányfőhelyettes, a Szerb Haladó Párt elnöke, hogy ő is embereket mentsen itt a Észak-Vajdaságban. Kérném az adásrendezőt, hogy mutassuk ezeket a képeket, ön pedig kérdezem, hogy találkozott-e vele? Nem találkoztam vele, mert ebben az időben én Topolya felé a regionális utat takarítottuk, és én ott voltam a helyszínen, hogy minél gördülékenyebben menjen a munka, úgyhogy elkerültük egymást, hogyha szabad így mondanom. Az elején, mikor azt kérdeztem, hogy kipihente már magát, azt mondta, hogy akkor lesz majd pihenés, amikor minden helyreáll. Milyen teendőik vannak most még, hogy mindenkit kimentettek, megvendégeltek, útra bocsájtottak? 15 perce kaptam a hírt, hogy összeértünk a verbásziakkal még délután, ezt nem 15 percre kaptam, hanem azt, hogy most már teljes mértékben járható a Verbász felé vezető regionális utunk is. A rendőrség engedélyére várunk, hogy meginduljon a forgalom, lehet, hogy ezekben a pillanatokban, ahogy beszélgetünk, ez meg is történik, és akkor onnantól kezdve Szent Tamás felé is, Verbász felé is, Topolya felé is járhatóak az utak. Akkor még egy utolsó munkánk maradt, hogy Szekhegyen a vasútállomásig kiérjünk, óriási hótorlasz van, de szakadatlanul folyik a munka arra kifelé is, úgyhogy azt is szerintem holnapig fel tudjuk szabadítani, és akkor minden utunk járható lesz az egész község területén. Köszönöm szépen, hogy időt talált és eljött hozzánk. Én köszönöm a lehetőséget.